Chicagóban mindenki tudta, hogy a csend volt a leghangosabb hang Alessandro Conte világában. Ő egy olyan ember volt, aki légiókat irányított. Egy nagy kutya, akinek suttogása egész városrészeket tudott volna a földdel egyenlővé tenni. De az egyetlen dolog, amit hatalma nem tudott megvenni, az a 6 éves lánya, Bella hangja volt. Egyetlen szót sem szólt azóta, hogy az anyja meghalt. Orvosok, terapeuták, kenőpénzek. Semmi sem működött. Egészen egy esős keddig, egy zsírszagú és esős étteremben, ahol egy Szára nevű, küszködő pincérnő a lehetetlent vitte véghez egy üveg csokoládésziruppal. Nem csak a csendet törte meg. Megtörte Chicago királyát. És ez volt a veszélyes rész. Az eső Chicagóban nem mossa tisztára a dolgokat, csak csúszósabbá teszi a koszt. Ezt gondolta Alessandro Conte, miközben nézte, ahogy a város elmosódik páncélozott terepjárója sötétített ablakai mögött. Az ablaktörlők ritmikus, hipnotikus ütemben csapkodták az üveget. Egy metronóm, ami visszaszámolt egy fejfájásra, amit már érzett, ahogy lüktet a szeme mögött. Főnök. Dörmögte az első ülésről a sofőr, egy Rocco nevű férfi, akinek a nyaka szélesebb volt, mint a feje. 10 percre vagyunk Leontól, a foglalás rendben van. Alessandro nem válaszolt azonnal. Megigazította méretre szabott Brioni öltönyének manzsettáját, amelynek anyaga többe került, mint a legtöbb ember autója. Mellette, egy autós ülésben, amely abszurd módon kilógott a jármű steril, bőrrel borított belsejéből, Bella ült. 6 éves volt, de olyan szemei voltak, mint egy öreg asszonynak, aki túl sok háborút látott. Egy kopott, fejetlen plüssnyulat szorított a mellkasához. Kinézett az ablakon, lehelete bepárásította az üveget, kis ujja egy esőcsepp útját követte. Tervváltozás, mondta Alessandro, hangja mély, reszelős volt, amitől Rocco megmerevedett. Uram, nem Leond, nem bírom a pincérek sürgölődését. Azokban a helyekben a csendet. Túl hangos. Alessandro a lányára nézett. Minden túl hangos, amikor ő ilyen csendes. Csak vezess. Keres valahol csendes helyet. Valahol igazi helyet. Rocco habozott. Ez veszélyes volt. A Conte családnak minden árnyékban voltak ellenségei a környéken. A véletlenszerű megállások ellentétesek voltak a protokollal. De Alessandro Contéval nem vitatkoztál. Nem, ha csak nem akartál része lenni a következő, River Northban épülő felhőkarcoló alapjainak. Igen, uram. A város szélén kötöttek ki, egy olyan környéken, ahol az utcai lámpák pislákoltak, és a kátyuk elég mélyek voltak ahhoz, hogy elnyeljenek egy gumit. Az SUV egy Rusty Spoon nevű étteremhez húzódott. A neon feliratról hiányzott az O, így zúgva olvasható volt. A rozsdás kanál? Itt. Kérdezte Rocco, keze a kabátja alatti Glock felé mozdult. Itt, erősítette meg Alessandro. Kinyitotta az ajtót, a hideg szél beleharapott az arcába. Körbejárt és kikapcsolta Bella biztonsági övét. Nem ellenállt, nem adott ki hangot. Egy baba volt, hajlékony és élettelen. Egy baba volt, hajlékony és élettelen. Minden nap egy kicsit jobban megölte, bent az étterem meleg volt, égett kávé, sült szalonna és régi vinil illata terjengett. Délután volt. Kedden, így a hely többnyire üres volt. Egy kamionos egy pitét evett a sarokban, és egy pár tinédzser veszekedett egy fülkében. Alessandro egy hátsó fülkét választott, távol az ablakoktól. Háttal a falnak ült, az ajtó felé fordulva. Szokás. Bella becsúszott vele szemben. Az asztalra tette a fej nélküli nyulat, és összekulcsolta a kezét. Csend. A tűz 3. évfordulója volt. A tűz, amely elvette a feleségét, Isabellát. A tűz, amelyet Bella túlélt, egy szekrényben rejtőzve, füstöt és terrort lélegezve, amíg a tűzoltók meg nem találták. Azóta egy szót sem szólt. Sem sírás, sem suttogás, sem nevetés. Mit hozhatok önöknek? A hang fáradt volt, de kedves. Alessandro felnézett. A pincérnő fiatal volt, talán a 20-as évei közepén járt. A névtáblája ferdén állt, és Szára volt ráírva. Rendetlen barna haja volt, egy csottal hátra kötve, ami vesztésre állt, és lisztfoltok voltak a kötényén. Ő megköszörüli a torkát. Nem volt olyan szép, mint a nők Alejandro világában. Nem volt kifinomult, festett, vagy sebészetileg feljavított. Kimerültnek tűnt. Valódinak tűnt. Fekete kávé,
Alejandro mondta, hangja elutasító volt, mielőtt még befejezte volna az írást. És a kis hölgynek? Kérdezte Sarah mosolyogva Bellára. Bella nem nézett fel. A laminált asztalra bámult, egy laza műanyag csíkot piszkált. Alejandro érezte a védekező harag ismerős villanását. Nem éhes, csak egy vizet. Sarah megállt. A kőarcú apáról a kislányra nézett. Látta a drága öltönyt, ahogy a férfi ragadozóként pásztázta a szobát, és ahogy a kislány, mintha megpróbált volna eltűnni a piros vinil ülésben. Van palacsintánk, mondta Sarah halkan, figyelmen kívül hagyva Alessandrát, és kissé lehajolva, hogy elkapja Bella tekintetét. Csokoládéforgáccsal, és én készítek egy gonosz forró csokoládét. Bella szeme felvillant. Csak egy pillanatra. Nem fogja megenni. Csattant fel Alejandro. Csak a vizet. Sarah kiegyenesedett, arckifejezése egy kicsit megkeményedett. Nem ijesztette meg a drága öltöny. Foglalkozott már részeg kamionosokkal és dühös szakácsokkal. Egy morcos gazdag fickó nem volt újdonság. Kávé és víz azonnal jön. Elment, tornacipője nyikorgott a linoleumon. Alejandro kifújt, végig simítva sötét haját. Átnyúlt az asztalon, és a sajátjával befette Bella apró kezét. Bella, suttogta. Torro, kérlek, csak nézz rám! Nem tette. Elhúzta a kezét, és felvette a nyulat. Alessandro érezte a telefonja rezgését a zsebében. Valószínűleg a kípója, Luca hívta a kikötőből érkező szállítmány miatt. Vagy talán az ügyvéd a Rico ügyben, amit a szövetségiek próbáltak felépíteni. Nem vette figyelembe. Ő volt a leghatalmasabb ember Chicagóban. Mégis teljesen tehetetlennek érezte magát ebben a fülkében, egy hámlóasztallal és egy lányával, aki elfelejtette, hogyan kell lapát mondani. Sarah Jenkinsnek rossz hete volt. A főbérlője kilakoltatással fenyegetőzött. Az autójának új sebességváltóra volt szüksége, és a lábai úgy érezték, mintha lángolnának. Az utolsó dolog, amire szüksége volt, egy magas igényű ügyfél volt egy olyan öltönyben, ami többe került, mint az egész életében keresett pénze. De a lány összetörte a szívét. Sarah már látta ezt a tekintetet. Az 1000 mérföldes tekintet egy ilyen fiatal gyerekben. Sarah öccse, Toby is így nézett ki, amikor visszatért a nevelőszülői gondozásból, mielőtt Sarah harcolt a bíróságokkal a felügyeleti jogért. Ez egy olyan gyerek tekintete volt, aki úgy döntött, hogy a világ túl ijesztő ahhoz, hogy részt vegyen benne. Öntötte a kávét, a gőz felszállt a konyhasárga fényében. Az a fickó kiráza hideg. A szakács, egy Earl nevű idősebb férfi, felmordult, miközben kaparta a grillt. Látod az autót kint? Úgy néz ki, mint egy tank. Csak egy apa, akinek rossz éjszakája van, Earl, mondta Sarah, bár ő maga sem hitte el teljesen. A férfi halálos kecsességgel mozgott, ami nem illett egy étterembe. Úgy nézett ki, mint egy cápa, egy aranyhalas tálban. Rátette a kávét és a vizet a tálcájára, aztán habozott. Ránézett a Hershey csokoládészirupos üvegre, ami a pulton ült a fagylalt állomás közelében. Nem fogja megenni, mondta az apa. Majd meglátja, motyogta Sarah. Megragadott egy kis csészealjat. Nem szedett fagylaltot, nem csinált palacsintát, csak elvette a szirupos üveget. A csészealj fehér kerámiájára gondosan rajzolt egy szívet. Nem volt tökéletes. A szirup folyós volt, de a szív belsejébe rajzolt egy kicsi, mosolygós arcot. Aztán hirtelen nyuszifüleket rajzolt a mosolygós arcra, és észrevette az asztalon lévő plüssjátékot. Kivitte a tálcát. Amikor megérkezett a fülkéhez, a feszültség olyan sűrű volt, hogy sztákkéssel is vágható lett volna. Az apa a telefonját bámulta, állkapcsa összeszorult. A lány még mindig az asztalt bámulta. Sarah letette a kávét. Feketén, letette a vizet. Aztán Bella elé csúsztatta a csészealjat a csokoládérajzzal. Alessandro felnézett, bosszúság villant sötét szemében. Mondtam, hogy ez nem étel, szakította félbe Sarah, hangja határozott volt. Ez művészet, ingyen. Ezúttal nem sétált el. Ott állt, tálcával a csípőjén, és várt. Alejandro a csészealjra nézett. Nevetséges volt. Egy ragacsos barna firka egy olcsó tányéron. Kinyitotta a száját, hogy elmondja neki, vigye el, ne zaklassa őket. De aztán meglátta Bellát. Bella a csészealjra nézett. A szeme, ami általában olyan tompa és üres volt, kissé kitágult. Megdöntötte a fejét. Ránézett a fej nélküli nyúlra az ölében, majd vissza a csokoládéval rajzolt nyuszifülekre. Lassan, fájdalmasan lassan Bella kinyújtotta az ujját.
Bella, ne csinálj rendetlenséget, mondta Alessandro, a hangja automatikus volt, szülői. Hagyd békén, mondta Sara. Ez parancs volt, nem kérés. Alessandro annyira megdöbbent a pincérnő merészségén, hogy tényleg becsukta a száját. Bella megérintette a csokoládészirupot. Visszahúzta az ujját, és ránézett a barna foltra a bőrén. Ránézett Szárára. Szára kacsintott. Varázslatos íze van, ígérem. Bella habozott. Aztán a szájába vette az ujját. A tiszta cukor és kakaó íze, mintha sokkolta volna a rendszerét. A szeme felcsillant. Ismét a varázslóra nézett. Visszamártotta az ujját, ezúttal elkenve a mosolygós arcot. Körberajzolta a szív alakját. Aztán tett valamit, amitől Alejandro lélegzete elakadt a torkán. Ránézett a csészeaj üres helyére a szív mellett. Belemártotta az ujját a szirupba, és rajzolni kezdett. Alejandro előrehajolt, a szíve úgy dobogott a bordái között, mint egy csapdába esett madár. Mit csinál? Ssss, suttogta Sara. Bella kisujja intenzív koncentrációval mozgott. Egy kör, két vonal, egy görbe. Egy szomorú arcot rajzolt. Ránézett Sarára, majd rámutatott a szomorú arcra, amit rajzolt. Aztán rámutatott Sara boldog nyuszi arcára. Sara gombócot érzett a torkában. Ott térdelt le a piszkos étterem padlóján, figyelmen kívül hagyva a kávéfoltokat, így szemmagasságban volt a gyerekkel. Szomorú arcnak érzed magad? Kérdezte Sara halkan. Bella bólintott, egyetlen határozott bólintással. Alessandro félig zihálva, félig zokogva hallatott egy hangot. Ez volt az első alkalom, hogy Bella érzést, bármilyen érzést közölt. Három évvel a tűzóta szobor volt. Most bólintott. Rendben van, mondta Sara. A hangja kissé remegett. Rendben van, ha szomorú vagy. De tudod mit? Bella tágra nyílt szemmel figyelte. Sara ismét a szirupos üvegért nyúlt. Add ide a kezed. Bella kinyújtotta kis tenyerét. Alessandro megbabonázva nézte őt. Ezt abba kellene hagynia. Nem ismerte ezt a nőt. Ez egészségtelen volt. Ez méltatlan volt. De nem tudott mozdulni. Csodának volt tanúja egy útmenti étteremben. Sara óvatosan egy apró csokoládécseppet nyomott Bella tenyerére. Aztán Sara a saját ujjával mosolyt rajzolt Bella kezén lévő csokoládéba. Letörölheted a szomorúságot, mondta Sara, és alatta. Az édes dolog még mindig ott van. Bella a kezére bámult, ránézett Alessandróra, és akkor megtörtént. A fordulat, amely örökre megváltoztatja a chicagói alvilág pályáját. Bella az apjára nézett, könnyek gyűltek nagy, sötét szemeibe. Felmutatta csokoládés kezét. Apa, Alessandro megdermedt. Az étterem zajai, a szisztergő grill, a hűtő zúgása eltűntek. Apa, rekedt Bella. A hangja rozsdás volt, használaton kívüli, mint egy évek óta nem nyitott ajtó. Nyuszi, Alessandro Conte, az ember, aki rivális főnökökre rendelt merényleteket, anélkül, hogy pislogott volna, az ember, aki gúnyos mosollyal nézett szembe a szövetségi ügyészekkel, megtört. Kiszállt a fülkéből, és Sara mellé térdelt, átölelte a lányát, arcát a kis vállába fúrta. Sírt, fékezhetetlen, rázó zokogás rázta meg erős testét. Hallottam, bébi, hallottam. Folytotta ki. Apa itt van, apa itt van. Sara visszahúzódott a sarkára, úgy érezte, betolakodó egy szent pillanatban. Letörölt egy könycseppet a saját arcáról, és csendesen felállt, hogy békén hagyja őket. De ahogy megfordult, egy kéz kinyúlt, és megragadta a csuklóját. Nem volt durva, de vaserős volt. Sara felkiáltott, és lenézett. Alessandro felnézett rá. A szeme vörös volt, könnyektől csillogott, de az intenzitás bennük égette. Ez már nem egy gyászoló apa tekintete volt. Ez egy olyan ember tekintete volt, aki éppen talált valamit, amiről nem tudta, hogy keresi. Egy olyan emberé, aki hozzászokott a dolgok birtoklásához. Ne menj, mondta Alessandro. A hangja mély volt, veszélyes, és nyers sebezhetőséggel teli, ami jobban megrémítette, mint a haragja. Uram, vannak más asztalaim is. Az asztaloknál. Morogta, felállt, és előhúzott egy pénztárcát a zakójából. Nem nézett a készpénzre. Csak előhúzott egy ló fulladására is elegendő vastag bankjegyköteget, és az asztalra csapta. Vedd meg az egész rohadt éttermet. Nem mész sehova.
Rocco, a sofőr megjelent az ajtóban, érezve az energiaváltást. A keze a zakója belsejében volt. Főnök, kiáltotta Rocco, gyanakodva nézve Szárára. Alessandro nem nézett a testőrére. A szemét Szárára szegezte. Rocco, mondta Alessandro, hangja visszanyerte jeges parancsoló erejét. Készítsd elő az autót, és derítsd ki, kié ez a hely. Miért? kérdezte Rocco zavartan. Alessandro lenézett Bellára, aki a csokoládét nyalogatta a kezéről, apró, bizonytalan mosollyal az arcán. Mert, mondta Alessandro, visszanézve Szárára egy olyan tekintettel, amitől elgyengült a térde. Azt hiszem, most találtam meg az egyetlen embert a világon, aki megmenthet minket. Szára visszahúzta a csuklóját. Nézze, uram! Épp most rajzoltam egy képet. Nem iratkoztam fel erre, bármi is legyen ez. Hó! Alejandro közelebb lépett, behatolva a személyes terébe. Drága kölnitől, esőtől és veszélytől illatozott. 5 perc alatt rávette, hogy beszéljen, mondta. Milliókat költöttem. Felvettem a legjobb svájci szakembereket, és te csokoládésziruppal csináltad. Közelebb hajolt, ajkai centiméterekre voltak a fülétől. Van egy ajándékot, Szára, és a Conte család. Nem engedjük, hogy az ajándékok elmenjenek. Szárat hideg futotta végig a gerincén, aminek semmi köze nem volt a húzatos ajtóhoz. Ekkor rájött, hogy nem csak egy szomorú gyereknek segített. Bement egy oroszlán barlangba, és az oroszlán épp most döntötte el, hogy megtartja őt. Nem mehetek el csak úgy, dadogta. Van egy testvérem, van egy életem. Alejandro kiegyenesítette a nyakkendőjét. A könyörtelen hajnalmaszkja visszacsúszott a helyére, de a szemeiben a hőség megmaradt. Megbeszéljük a testvéredet, mondta. És az életed épp most változott meg. Az út a Conte birtokra esőcsíkos neonfények és ijesztő csend homálya volt. Szára a páncélozott SUV hátuljában ült, egy alvó Bella és a bőrajtópanel közé szorítva. Minden alkalommal, amikor elmozdult, a bőr nyikorgott, ami lövésnek hangzott a csendes kabinban. Alejandro az első utasülésen ült, gyorsan beszélve olaszul a telefonjába. Szára nem beszélte a nyelvet, de értette a hangnemet. Halálos, pontos, parancsoló. Megyünk a házamba, mondta Alessandro még a büfében. Ez nem meghívás volt. Ez egy áthelyezés volt. Fel kell vennem a testvéremet a korrepetáló központjából. Érvelt Szára, kezei remegtek, miközben a kötényét szorongatta. Rocco már felvette Tobiast, válaszolta Alessandro, anélkül, hogy felnézett volna a telefonjáról. Jelenleg videójátékokkal játszik a második kísérőjárművem hátuljában. Azt hiszi, nyert egy versenyt. Szára érezte, ahogy a vér elszáll az arcából. Ha bántod, én nem bántok gyerekeket, Szára. Ellentétben azzal a nevelő-szülői rendszerrel, ahonnan kihoztad. Ez elhallgattatta. Tudta. Mindent tudott. Abban a 10 percben, amíg elhagyták a büfét, Alejandro Key valószínűleg elemezte az egész életét. Az adósságokat, a Tobiért folytatott felügyeleti harcot, a leharcolt Honda Civic-et, a lakás ajtójára ragasztott kilakoltatási értesítést. Most, ahogy az SUV lelassult, Szára kinézett az ablakon. Lake Forestben voltak, egy olyan területen, ahol a felhajtók hosszabbak voltak, mint az egész utcája. Egy hatalmas kovácsolt vas kapuhoz közeledtek. Egy őr, akinek a mellkasán egy gépkarabé lógott, kilépett egy fülkéből, meglátta az autót és tisztelgett. A kapu kinyílt. A birtok nem egy ház volt. Egy erőd volt, ami kúriának álcázta magát. Kőfalak, vízköpők és gondozott sövények, melyek elég élesnek tűntek ahhoz, hogy megvágjanak. Üdvözöljük a Castillo de Ferróban, mondta Alessandro, ahogy az autó megállt. A vasvárban. Rocco kinyitotta az ajtót. A levegő friss volt, fenyő és közelgő hó illatát árasztotta. Alejandro kiszállt és kezet nyújtott Szárának. A lány figyelmen kívül hagyta, és egyedül csúszott ki, pincérnő cipője abszurdnak tűnt az úzott márványfeljárón. Hol van Tobi? kérdezte. A média szobában pizzát eszik. Valószínűleg nyer a FIFA-ban, mondta Alejandro, a hatalmas dupla ajtók felé mutatva. Gyere, Bellát be kell takarni, mondta Sára, a szíve a bordáihoz kalapált. A belső tér lélegzetelállító volt. Márványpadlók, kristálycsillárok, olajfestmények, amelyek múzeumokba valók voltak, de hideg volt. Inkább mauzóleumnak tűnt, mint otthonnak. Nem voltak családi fotók, játékok, csak drága csend.
Felsétáltak egy nagyszabású lépcsőn. Alessandro egy rózsaszín, agresszíven rózsaszín szobába vezette. Úgy nézett ki, mint egy katalógus fotó egy hercegnő hálószobájáról, érintetlen és steril. Ez Bella szobája, mondta Alessandro. Bella már ébren volt, fej nélküli nyulát szorongatta. Ránézett Sarára, aztán az ágyra, majd vissza Sarahra. Kinyújtotta a kezét. Téged akar, mondta Alessandro, szorosan a hangja. 3 éve senki nem fektette le, csak én. Sarah felsóhajtott. Leült az ágy szélére. Rendben, édesem, cipő le. Bella engedelmeskedett. Sarah betakarta, felhúzva a selyem paplont az álláig. Bella szemei nehezek voltak, de küzdött az álom ellen. Tekintete Sarahra szegeződött, mintha félne, hogy eltűnik, ha pislog. Itt vagyok, suttogta Sarah, elsimítva egy kóbor hajszálat a lány homlokáról. Ma este nem megyek sehova. Bella lehúnyta a szemét. Másodperceken belül a légzése egyenletes lett. Sarah felállt és megfordult. Alessandro az ajtófélfának támaszkodva figyelte őt. Az arc kifejezése olvashatatlan volt, gyanakvás és valami veszélyesen értszerű keveréke. Beszélnünk kell, mondta. A dolgozó szobájába vezette. Bőr, szivarfüst és skót illata volt. 2 pohár borostyánsárga folyadékot öntött, és az egyiket a mahagóni asztalon átcsúsztatta felé. Nem iszom emberrablókkal, mondta Sarah, karba téve a kezét. Nem raboltalak el, Sarah, felvettem téged. Alessandra kortyolt, szeme soha nem hagyta el az övét. Állást ajánlok neked. Bent lakó nevelőnő és társ Bella számára. Te vagy az egyetlen ember, aki áttört hozzá. Szükségem van erre. Szükségem van arra, hogy legyen élete. Nekem van életem. Vágott vissza Sarah. Van egy állásom az étteremben. Van egy állásod, ami $9.50, 50 centet fizet óránként, plusz borravalót. 3 hónappal el vagy maradva a lakbérrel. Az autódnak új sebességváltóra van szüksége, a testvérednek pedig fogszabályzóra és stabil környezetre. Alessandro kinyitott egy fiókot, és áttolt egy szerződést az asztalon. Ez egy szerződés. $20,000 havonta. Teljes ellátás neked és Tobiasnak. Magániskola neki. Köhög, egészségbiztosítás. És egy aláírási bónusz, ami azonnal rendezi az adósságaidat. Sarah a papírra bámult. A számok megdöbbentőek voltak. Ez szabadság volt, ez biztonság volt, de ránézett a férfira, aki felajánlotta. Alessandro Conte egy ragadozó volt. Egy gyönyörű, sérült, halálos ragadozó. És mi a csapda? Kérdezte. A csapda, mondta Alessandro, előrehajolva. Az árnyékok élesen kirajzolták az arcát. Az, hogyha egyszer benne vagy, akkor benne vagy. Az ellenségeim tudni fogják, hogy itt vagy. A család részévé válsz, nem mondhatsz fel csak úgy egy keddi napon, mert nem ízlik a kávé. Addig maradsz, amíg én azt nem mondom, hogy biztonságos elmenni. Szóval ez egy börtön, suttogta Sarah. Ez egy menedék, javította ki Alessandra. Ezeken a falakon kívül farkasok várnak. Belül az én védelmem alatt állsz. És kivéd meg engem tőled? Kérdezte Sarah. Hangja remegett, de dacos volt. Alessandra megállt. Felállt, és körbejárt az asztal körül. Centiméterekre állt tőle. Fel kellett emelnie a nyakát, hogy a szemébe nézzen. Kinyújtotta a kezét, az arca közelében lebegett, mielőtt visszahúzta. Rossz ember vagyok, Sarah. Szörnyű dolgokat tettem. De nem bántom azt, ami az enyém. A hangja reketté vált. És ha megmented a lányomat, te leszel a legértékesebb dolog ebben a házban. Sarah a szerződésre nézett. Tobira gondolt, aki egy futonon aludt a nappaliában, mert nem engedhetett meg magának egy 2 hálószobás lakást. Bella szomorú kis rajzára gondolt a csokoládészirupban. Felvette a tollat. Ha bármi történik a testvéremmel, mondta, hangja remegett. Megöllek. Nem érdekel, ki vagy. Alessandro elmosolyodott. Ez nem volt kedves mosoly. Egy olyan férfi mosolya volt, aki értékelte a kihívásokat. Hiszem, hogy megpróbálnád, Sarah. Üdv a családban. 2 hét telt el. Az élet a Castillóban a luxus és a szigorú, biztonsági korlátozás furcsa keveréke volt.
Sarah és Toby megkapták a keleti szárny vendéglakosztályát, és Toby, egy pragmatikus 12 éves fiú, azonnal megvette magát a házi mozi rendszerrel, és azzal, hogy a félelmetes fickó, a Leandro egy limitált kiadású játékkonzolt adott neki. Sarah azonban továbbra is feszült maradt. Minden reggel felébredt olyan ruhákban, amelyek rejtélyesen megjelentek a szekrényében, selymek és kasmír, amelyek tökéletesen illettek rá, és Bella szobájába ment. A haladás lassú volt, de valós. Szőrprajzolással kezdték, aztán áttértek az új festésre. A második hétre Bella már szavakat suttogott. Kék, éhes, virág. Még mindig megdermedt, amikor Alejandro belépett a szobába. A tűz traumája, Sarah rájött. Valahogy hozzá, vagy legalábbis a világának erőszakához kapcsolódott. Egy esős csütörtökön Sarah úgy döntött, hogy a múzeumnak változnia kell. Alessandre üzleti úton volt. Egy eufemizmus, amit Sarah megtanult, bármit jelenthetett a pénzmosástól az intimidációig. Sarah bevitte Bellát és Tobit a fő nappaliba, egy olyan térbe, amelyet egy hatalmas zongora uralt, ami úgy nézett ki, mintha évtizedek óta nem játszottak volna rajta. Rendben, mondta Sarah, felgyűrve az ingújját. Ez a ház túl csendes, kísérteties. Játszhatok Fortnite-ot a nagy képernyőn? kérdezte Toby. Nem, zenélni fogunk, mondta Sarah. Leült a zongorához. Nem volt virtuóz, de édesanyja megtanította neki az alapokat, mielőtt elhunyt. Elkezdte játszani a pálcikákat. Hangos, zavaró és buta volt. Bella a zongora lábánál állt, nézve. Gyere, Bella! Sarah megveregette a padot. Bella felmászott. Sarah vezette a kis ujjait. Plink, plank, plunk. Bella kuncogott. Rozsdás, nyikorgó hang volt, de kuncogás volt. Sarah áttért a hull a pelyhes fehér hó egyszerű, ügyetlen előadására. Toby, unatkozva, de támogatóan, ritmust kezdett dobolni a drága bőrkanapén. Zajt csaptak, örömteli, kaotikus zajt a Conte birtok néma sírjában. Hirtelen a nehéz tölgyfa ajtók kivágódtak. Alejandro állt ott. Csúronvizes volt, ballonkabátjáról csöpögött a márványra. Arckifejezése dörgő volt. Mögötte Rocco aggódva nézett. A zene elhallgatott. Toby megdermett. Bella Sarah oldalába húzódott. Kimondta, hogy hozzányúlj ehhez. Alejandro hangja mély morgás volt, ami vibrált a szobában. Sarah ösztönösen felállt, Alessandro és a gyerekek közé állva. Én. Bella unatkozott. Csak játszottunk. Az a zongora, Alejandro előre lépett. Szeme sötét volt. A feleségemé volt. Senki sem nyúlt hozzá, mióta meghalt. Az azt követő csend folytogató volt. Sarah bűntudatot érzett, de az gyorsan felváltotta a harag. Megfullasztotta őket a gyászában. Szóval ez egy szentély? kérdezte Sarah, felbillentve az állát. Ez az egész ház egy szentély? kérdezte Alessandro. Mert van itt egy élő lányod, akinek zajt kell csapnia. Élnie kell, nem csak létezni egy falatban az anyjáért. Rocco hallhatóan felhördült. Senki sem beszélt így a főnökkel. Alejandro 3 lábnyira állt tőle. A zongora billentyűkre nézett, majd Bellára. Bella remegett, de nem a padlóra nézett. Ránézett. Ő, köhög, szerette azt a dalt. Suttogta Alessandre, haragja hirtelen elpárolgott, helyét egy nyomasztó kimerültség vette át. Isabella, ő szokta játszani a hulló csillagot Bellának, amikor még baba volt. Sarahra nézett. A homlokára tapadt nedves haj fiatalabbá tette. Kevésbé tűnt maffia főnöknek, inkább egy megtört embernek. Sajnálom, mondta Sarah. Hangja lágyabb volt. Nem tudtam. Nem tudhattad. Alejandro végig simított az arcán. Rocco, vidd a fiút a konyhába. Adj neki egy kis fagylaltot. De Toby elkezdte. Menj, Toby! Sarah bólintott. Amikor elmentek, Alessandro nehézkesen leült a zongoraszékre. Nem nézett Sarahra, a kezére nézett. Próbálom biztonságban tartani, Sarah. Az én világom. Mindent eléget, amihez hozzáér. Azt hittem, ha csendben tartom, elrejtem, a tűz nem találja meg újra. A csend nem biztonság, Alejandro, mondta Sarah, merészen leült mellé a padra. Csak magány. Alejandro elfordította a fejét. Arcuk centiméterekre volt egymástól. Sarah látta az aranypöttyöket sötét szemeiben. Érezte az eső illatát, és valami éles, halvány fémes illatát. Veszélyes vagy, Sarah Jenkins, mormogta.
elfeledteti velem a szabályokat. Közelebb hajolt. Szára lélegzete elakadt. El kellett volna húzódnia. Ő volt az alkalmazott. Ő volt a szörnyeteg. De a köztük lévő gravitációs vonzás tagadhatatlan volt. Ahogy ajkaik épp hogy összeértek volna, a pillanat szétfoszlott. A bejárati ajtó ismét kitárult. Egy Rokónál fiatalabb, de ravasz szemű, méretre szabott, öltönyös férfi rohant be. Marco volt az, Alejandro egyik capója. Főnök, hajnal, ezt látnia kell. Alejandro azonnal hátrált, a maszk visszacsapódott a helyére. Felállt, begombolta a zakóját. Az érzékeny apa eltűnt. Mi az, Marco? Egy csomag. A kapunál hagyták. Nincs feladó. Alessandro besétált a folyosóra. Sara követte, jobb belátása ellenére. Bella mögötte kullogott, Szára ingét szorongatva. Az előszoba asztalán egy barna papírba csomagolt doboz állt. Marco már elvágta a ragasztószalagot. Maradj távol, parancsolta Alessandro Szárának. Egy zsebkéssel felnyitotta a fedelet. Alejandro megmerevedett. Egy ér kidudorodott a nyakán. Szára bekukucskált a válla mögül. A dobozban egy érintetlen fehér porcelánbaba volt. Kísértetiesen hasonlított Bellára, de a baba szája vastag fekete cérnával volt összevarva, és a baba nyakán egy pincérnő köténye volt, egy miniatűr változata annak, amit Szára viselt az étteremben, vörös festékkel bekenve, ami túlságosan is vérnek tűnt. Egy cetli volt a baba mellkasára tűzve. Alejandro felvette. A keze nem remegett, de a papír összegyűrődött a markában. Olyan édesen beszél. Kár lenne, ha inkább sikoltozna. Ad nekünk a kikötőt, Alessandro, vagy a pincérnő, és a kölyök fizeti a vámot. V. Szára érezte, hogy forog vele a szoba. V. Ki az a V? Alessandro felé fordult. Az arca hideg, tiszta düh maszkja volt, de a szemei rémültek voltak. Vincent Moretti. Alessandro átokként köpte ki a nevet. Az a férfi, aki tüzet gyújtott, ami megölte a feleségemet. Marco felé fordult. Zárja le a birtokot. Senkibe, senki ki. Háromszorozza meg az őrséget a kerületen, és készítse elő az alaksort. Az alaksor? Kérdezte Sára, szorosan átölelve Bellát. Mi van az alaksorban? Alejandro ránézett, és először látta annak a szörnyetegnek a teljes súlyát, akit szolgálni vállalt. Háború, Szára, mondta sötéten. Ha Moretti háborút akar, felgyújtom az egész világát, és ezúttal nem hagyok túlélőket. Elment mellette, a könyvtár felé tartott, ahol a fegyvereit tartotta, de ahogy elhaladt, megállt és megérintette a karját. Vidd fel Bellát az emeletre, zárd be az ajtót, ne nyisd ki senkinek, csak nekem. Alessandro, menj! Üvöltötte hangja, megremegtette a csillár kristályait. Szára megragadta Bellát, és felrohant a lépcsőn, de amikor felért a pihenőre, visszanézett. Alessandro egyedül állt a nagy előcsarnok közepén, egy pisztoly tárát ellenőrizte. Erősnek tűnt, halálosnak tűnt, és életében először Szára nem csak a rossz fiútól félt. Féltette őt, mert süllyedő szívvel rájött, hogy már túl mélyen van. Már nem csak a dada volt. Ő volt a célpont, és Alessandro Conte volt az egyetlen, aki közte és az ördög között állt. A kiürítési parancs nem sikolyjal, hanem ijesztően nyugodt suttogással érkezett. Csomagolj be egy táskát. Csak a legfontosabbakat. 4 perced van. Alessandro a vendéglakosztály ajtajában állt. Egy matt fekete Sig Sauer P226 csúszkáját ellenőrizte. Olasz selyemöltönyét taktikai kevlár mellényre cserélte, amelyet nehéz bőrkabát alatt viselt. Most kevésbé nézett ki üzletembernek, inkább zsoldosnak. Szára nem vitatkozott. A tekintete, hideg, kemény, számító, azt súgta neki, hogy a tárgyalás ideje lejárt. Megragadott egy hátizsákot, beletömte Tobi és Bella ruháit, egy fogkefét és Bella fej nélküli nyulát. Hová megyünk? Kérdezte Tobi, hangja elcsuklott. A 12 éves fiú próbált bátor lenni, de remegett a keze, miközben bekötötte a cipő fűzőjét. Valahová unalmas helyre, hazudta Alessandro simán, fegyverét a háta alsó részére rejtve. Csak egy nyaraló, amíg a kártevőirtó el nem bánik a patkányokkal. Leterelte őket az emeletre. Az előcsarnok a kontrollált káosz fészke volt. Sötét öltönyös férfiak szedték ki a merevlemezeket a biztonsági számítógépekből. Rocco a nyitott bejárati ajtónál várakozott, egy gépkarabély lógott lazán az oldalán. A páncélozott eszkalédokat vesszük, utasította Alessandro.
Sarah, te, Bella és Toby velem jöttök az első autóban. Rocco vezet. Marco, te viszed a hátulját a csalikkal. Beszálltak az SUV-ba, a nehéz ajtó nyomás alatt sziszenve záródott, kizárva az eső hangját. Az ablakok egy hüvelyk vastag, golyóálló polikarbonátból készültek, ahogy a konvoj kivágott a vasrácsos kapukon, és ráhajtott a Sheridan Road csúszós sötétségére. Sarah érezte, ahogy Alessandro keze megtalálja az övét a sötétben, szorítása csonttörő volt. Tartsd lent a fejed, mormogta, szemeivel a tükröket pásztázta. Ha bármi történik, a gyerekeket a földre lököd, és letakarod őket, érted? Megijesztesz, Alessandro, suttogta Sarah. Jó, a félelem életben tart. Ráhajtottak az autópályára, a város felé tartva. A terv, magyarázta röviden Alessandro Roccónak, az volt, hogy eltűnnek a Lower Wacker Drive labirintusában, Chicago utcáinak föld alatti szintjén, ahol a GPS jelek elhalnak, és az árnyékok hosszúak. Félúton voltak az alagútban, a sárga nátriumlámpák pislákoltak a fejük felett, amikor a világ felrobbant. Egy szemetes kocsi, amely egy szervizöbölben állt, hirtelen merőlegesen az útra rándult, elzárva az utat. Rocco rátaposott a fékre. A nehéz SUV csikorgott, farolva a nedves betonon, és centiméterekre állt meg a teherautó rozsdás lökhárítójától. Rajta ütés, üvöltötte Rocco. Le! Kiáltotta Alejandro, kikapcsolta biztonsági övét, és Sarah és a gyerekek fölé vetette magát a hátsó ülésen. A hátsó ablak betört, vagy megpróbált betörni. A golyóálló üveg pókhálószerűen millió átlátszatlan gyémántá vált, de kitartott. Aztán jött az automata tűz. A hang fülsiketítő volt, mint a jégeső egy bádogtetőn, ezerszeresen felerősödve az alagút vízhangkamrájában. Rat, tat, tat, be akarnak keríteni, üvöltötte Rocco, viszonozva a tüzet a vezető oldali ajtó lőrésén keresztül. Alejandro ijesztő sebességgel mozgott. Berúgta a hátsó ajtót, pajsként használva azt. Sarah, maradj lent, számolj 3-ig, aztán fuss a baloldali falon lévő szervizajtóhoz. Menj! Alejandro kilépett a golyózáporba. Pontosan lőtt. Bum, bum, bum. 2 férfit terített le, akik feszítő vassal és molotov koktélokkal közeledtek. Az erőszak forgószele volt, egy démon bőrkabátban, aki a lelkeit védte. Menjetek! Kiáltotta a válla fölött. Sarah megragadta Bella kezét, és előre lökte Tobit. Fuss! Csak fuss! Átvergődtek az olajos betonon. Golyók szikráztak a járdán a lábuk körül. Sarah húzást érzett az ujján. Bella megbotlott. Nem! Sikoltotta Sarah, visszavetette magát, hogy felkapja a lányt. Egy símaszkos férfi bukkant elő egy betonpillér mögül, felemelve egy sörétes puskát. 3 méterre volt. Sarah megdermedt, saját testével védve Bellát, várva a becsapódást. Soha nem jött el. Alessandro előtűnt a homályból, és nekiesett a fegyveresnek. A sörétes puska a mennyezetbe süvített. Alessandro nem habozott. Könyökét a férfi torkába vágta egy undorító roppanással, majd 2 lövéssel a mellkasába végzett vele. Felállt, a mellkasa zihált. Vér nem a sajátja, fröccsent az arcára. Vadnak, ősi erejűnek tűnt. Az ajtó, üvöltötte. Megragadta Sarát a derekánál, és gyakorlatilag átdobta őt és a gyerekeket a rozsdás fém szervizajtón. Rocco követte, kissé sántikálva, egy utolsó elfojtó lövés sorozatot leadva az alagútba. Alejandro becsapta a nehéz vasajtót, és elfordította a reteszt. Csend telepedett, nehéz és folytogató, csak Bella rémült nyöszörgése törte meg. Egy karbantartó folyosón voltak, csatornaszag és nedves föld illatával. Alessandro az ajtónak támaszkodott, újra töltve a fegyverét. A keze szilárd volt, Sarát nézte, reszketett, a gyerekekbe kapaszkodott. 2 lépésben átszelte a távolságot, és kezébe vette az arcát. Megnézte a szemét, a nyakát, a karját. Megtaláltak, megérintettek. Én nem hiszem, dadogta Sarah. A vér nem az enyém, mondta komoran. Aztán az adrenalin, mintha valami mássá változott volna. A félelmet a szemében vad, égő vágy váltotta fel. Magához húzta, arcát a hajába temette, mélyen belélegezve. Egy pillanatra eltűnt a maffia hajnala, és ott volt egy férfi, aki majdnem elvesztette egész világát.
Megígértem, hogy megvédelek, rekedten suttogta a fülébe. Felégetem ezt a várost hamuvá, mielőtt újra megérinthetnének. Szára érezte, ahogy a szíve a mellkasához ver. Ez a sötét, piszkos folyosón, halállal körülvéve, a saját őrült ritmusával egyezett. Nem húzódott el. Beleragadt a bőrkabátjába, és rémülten döbbent rá, hogy nem csak túlél vele. Beleszeretett. A menedékház egyáltalán nem volt ház. Egy megszűnt húsfeldolgozó üzem hátsó szobája volt a Fulton Market Districtben. Egy hely, ami enyhén rézre és régi fűrészporra emlékeztetett. Nem volt ablaka, egy megerősített ajtaja és egy ágy a sarokban. Reggel volt. A gyerekek végre elaludtak az ideiglenes ágyon, összebújva egy gyapjútakaró alatt. Szára egy faládán ült, egy bögre instant kávét szopogatva, langyos csapvízzel készítve. A keze végre abbahagyta a remegést, de Alejandro képe, ahogy megöli azt a férfit az alagútban, beleégett a retinájába. Alejandro egy ketrecbe zárt tigrisként járkált a kis szobában. Telefonált, hangja halk, veszélyes mormogás volt olaszul. Rocco az ajtó mellett ült, egy horzsolt sebet ápolt a combján egy üveg vodkával és egy tekercs kötszerrel. Alejandro letette a telefont, és az asztalra dobta. Megrepett. Tudták az útvonalat, mondta, hangja ijesztően halk volt. Az utolsó pillanatban váltottunk a Lower Wackerre. Csak hárman ismerték ezt a protokollt. Roccóra nézett. Rocco visszanézett, arca sápadt, de nyugodt volt. Meghalnék érted, főnök. Tudod ezt, mondta egyszerűen Rocco. Tudom, bólintott Alessandro. Nem te voltál. Ki más? Kérdezte Sara. Hangja halk volt. Alejandro felé fordult. A tanácsadóm. Az ember, aki a logisztikát intézi. Dante. Felállt és Markóra nézett. Vidd a Frízához. Gyorsan. Nem vagyunk állatok. Nem, kiáltotta Sara. Nem tudta megállítani magát. Előre futott és megragadta Alejandro karját. Nem teheted. Ő egy apa, Alejandro. Megpróbálta megmenteni a gyermekét, akárcsak te. Alejandro megdermedt. Sara kezére nézett a karján, majd fel az arcára. A szeme könyörgő volt, tele könnyekkel. Megpróbált megöletni téged, Sara, mondta Alessandro, hangja elfojtott dühtől feszülten. Miatta ma este egy férfi sörétes puskát szegezett Bella fejéhez. De ha megölöd, akkor pont olyan leszel, mint Moretti, érvelt Sara hangja remegve. Zárd be, küld el, de ne öld meg hideg vérrel. Nem, amíg nézem. Nem, amíg ő a szobában van. Rámutatott az alvó Bellára. Alessandro a lányára nézett. A remegő árulóra nézett a földön. A nőre nézett, aki visszahozta a zenét a házába. Kereszteződésnél állt. A régi törvény vért követelt. A maffiában a gyengeség halálos ítélet volt. De Sarahra nézve rájött, hogy ő az új iránytűje. Ha most megöli Dantét, örökre elveszítheti őt. Csak mészárosnak látná őt. Alessandro lassan kilélegzett. Jelezte Markónak. Vidd el a szemem elől, morgott Alejandro. Tedd egy hajóra, küld Szicíliába. Ha valaha is újra Chicagóba teszi a lábát, lassan öld meg. Dante megkönnyebbülten összeesett, haláját zokogva fejezte ki. Marco kihúzta őt. Rocco meglepetten, de csendben nézett Alessandróra. Amikor az ajtó becsukódott, Alessandro Sarához fordult. Kimerültnek tűnt. Az adrenalin elillant, szürkén és sebezhetően hagyva őt. Meglágyítasz, suttogta. Ez veszélyes. Nem! Sara közelebb lépett, keze az arcára talált. A borosta durva volt a tenyerén. Emberré teszlek. Alessandro lehúnyta a szemét, belemerülve az érintésébe. Az éjszaka feszültsége, a félelem, az erőszak mind rájuk szakadt. Kinyitotta a szemét, és azok sötétek voltak a szándéktól. Sara lélegzett. Ezúttal nem kérdezte. Csak mozgott, kezei a hajába gabajodtak, magához húzva őt. Megcsókolta. Nem volt gyengéd. Kétségbe esett. Éhes követelés volt. Kávé, veszély és túlélés íze volt. Sara elolvadt mellette. Karjait a nyaka köré fonta, közelebb húzta, lehorgonyozta. Egy olyan világban, amely meg akarta ölni őket. Ez tűnt az egyetlen valóságos dolognak. Felemelte, az asztal szélére ültette, és a lábai közé lépett anélkül, hogy megszakította volna a csókot. Kezével a hátát, a derekát simogatta, birtokolva őt. El kellene küldenem téged, mormolta az ajkaihoz. Fel kellene tennem egy repülőre valahova biztonságos helyre. Nem megyek sehova.
Suttogta vissza Szára, lélegzett visszafolytva. Nem megyek el, Bella, és nem hagylak el téged. Alessandra kissé hátrébb húzódott, és az arcát fürkészte. Rájössz, mit jelent ez. Ha egyszer az enyém vagy, nincs visszaút. Örökre célpont leszel. Tudom, mondta. És tudta. Rettegett. De az a gondolat, hogy elhagyja őt, hogy visszatérjen üres életéhez, miközben ő egyedül vívja ezt a háborút, rosszabb volt. Akkor maradj, mondta. Maradj és uralkodj velem. Újra megcsókolta, ezúttal mélyebben. Egy ígéret, amelyet egy húsfeldolgozó üzem sötétjében pecsételtek meg, de a pillanatot Rocco telefonjának zúgása szakította meg. Rocco kínosan megköszörülte a torkát. Főnök, a megfigyelő csapat az. Megtalálták. Alessandro elhúzódott Sarától, homloka egy utolsó másodpercre az övéhez simult. Kit találtak meg? Morettit, mondta Rocco. A dokkoknál van, ünnepel. Azt hiszi, halottak vagyunk. Alessandro kiegyenesedett. A szerető eltűnt. A király visszatért. Megigazította bőrkabátját, még egyszer ellenőrizte fegyverét. Azt hiszi, halottak vagyunk. Alessandro elmosolyodott, egy kegyetlen, cápaszerű vigyorral. Jó, akkor nem fogja látni a szellemeket. Sarara nézett. Maradj itt, zárd be az ajtót. Ne nyisd ki senkinek, csak nekem vagy Roccónak. Hova mész? Kérdezte Sara, szíve a torkában dobogott. Befejezni, mondta Alessandro. Ma este véget ér a háború. Chicago kikötője, rozsdás fém és konténerek temetője volt, olyan sűrű ködbe burkolózva, hogy érezni lehetett az ízét. A 4-es raktárban Vincent Moretti pezsgős poharat emelt. 20 legjobb embere vette körül. Nevettek, ünnepelték a hírt, amely épp most villant fel a rendőrségi szkennereken. Lövöldözés az alsó Vacka Drive-on, felrobbant SUV, feltételezett halálos áldozatok. A szellem grófnak. Gúnyolódott Moretti, aranyfoga megcsillant a durva halogénlámpák alatt. Rohadjon el abban az alagútban. A raktárban pislákoltak a fények. Egyszer, kétszer. Aztán teljesen kialudtak. Koromsötétség nyelte el az ünneplést. Zseblámpák. Moretti ugatott, fegyverét előrántotta. Valaki ellenőrizte a generátort. Taktikai fények sugarai vágtak át a sötéten, őrülten keresztezve egymást. De a csend volt a legrosszabb. Nem üres csend volt. Nehéz volt, mint a levegő egy tornádó előtt. Aztán egy hang visszhangzott a felüljárókról. Nem hangzott emberinek. Úgy hangzott, mint az ítélet napja. Túl korán kocintott el Vincent. Moretti megfordult, vakon lőtt a tetőgerendákba. Mutasd magad, te gyáva, halott vagy. Egyetlen lövés dördült a levegőben, nem felülről, hanem a földről. Moretti egyik embere lyukat kapott a térdébe, aztán Alessandro Conte lépett elő egy rakat láda mögül. Mindkét kezében pisztolyt tartott, nyugodtan sétált a zseblámpák sugarainak körébe, mintha egy bálterembe sétálna. Nem úgy nézett ki, mint egy férfi, aki épp most élt túl egy merényletet. Úgy nézett ki, mint a kaszás egy bőrkabátban. Öljétek meg, kiáltotta Moretti, hangja remegett a félelemtől. Mire vártok, idióták? Lőjétek le, de senki sem lőtt. A férfiak, Moretti hűséges katonái leengedték fegyvereiket. Moretti körülnézett, zavartan. Mit csináltok? Én fizetlek titeket. Öljétek meg. Te fizetted őket, mondta Alessandro, hangja sima és hideg volt, mint a jég. De megszegted azt az egy szabályt, ami megakadályoz minket abban, hogy állatok legyünk, Vincent. Gyerekeket célzott meg. Alessandro egy kis digitális felvevőt dobott a betonpadlóra közéjük. Bekapcsolt. Dante hangja volt, remegő, de tiszta, épp mielőtt elküldték a hajóval. Moretti, ő rendelte el a tüzet az iskolában. Azt mondta, el akarta égetni a kis Conte lányt, hogy üzenetet küldjön. Azt mondta, a gyerekek csak befolyásolási eszközök. Moraj futott végig a raktáron. Még az alvilágban is volt egy kód. Megölöd a katonát, békén hagyod a családot. Soha nem nyúlsz a gyerekekhez. Moretti arca elsápadt. Túl későn jött rá, hogy Alessandro nem csak harcolni jött, ítélni jött. Nem fognak meghalni egy gyerekgyilkosért, Vincent, mondta Alessandro, közelebb lépve. Egyedül vagy. Moretti kétségbe esett, torokhangú üvöltést hallatott.
felemelte fegyverét, egyenesen Alessandro mellkasára célozva. Bum! A lövés nem Alessandrótól jött. Rottótól jött, aki Moretti mögül bukkant elő az árnyékból. Moretti fegyvere a földre csörgött, térdre esett, vállát szorítva, tágra nyílt, hitetlenkedő szemekkel nézett fel Alessandróra. Alessandro állt fölötte. Nem örvendezett, nem mosolygott, csak fáradtnak tűnt. Isabelláért, suttogta Alejandro, fölemelte a fegyverét. Az egyetlen lövés, ami ezután következett, 6 hónappal később véget vetett a háborúnak. A hólágyan hullott a birtokra, téli csodaországgá változtatva a vaskastélyt, de belül már nem volt sírbolt. A nagy nappalit fenyőtű és csokoládés palacsinta illata töltötte be. Sara a konyhában állt egy selyemköntösben, amit Alessandro vett neki. Palacsintát sütött, miközben Tobi az asztalnál ült, és a házi feladatát fejezte be. Hé, Sara! Kiáltotta Tobi szájában szalonnával. Meghívhatom Markót a ballagásomra? Megígérte, hogy megmutatja az új autóját. Kérdezd meg Alejandrót. Sara nevetett. Markó az ő kapolya, nem a te sofőröd. Lépések visszhangoztak a márványon. Alejandro bejött. Az árnyékok eltűntek a szeméből. Könnyedebbnek, fiatalabbnak tűnt. Egyenesen Sárahoz ment, átölelte a derekát, és megcsókolta a nyakát. Mit kérdezzek Markótól? Mormogta. Tobi meg akarja rontani a személyzetedet, ugratta Sara hátradőlve neki. Eljöhet, mondta Alejandro Tobinak. De ha B-t kapsz matekból, az üzlet ugrik. Épp ekkor Bella berohant a szobába. Piros ruhát viselt, és egy papírdarabot tartott a kezében. Már nem bújt Sara mögé. Egyenesen Alejandrohoz futott. Apa, apa, nézd! Alejandro letérdelt. Drága öltönyének, nadrágja gondolkodás nélkül a földre ért. Mi az, Doro? Bella felmutatta a rajzot. Zsírkrétával készült, nem csokoládésziruppal. 4 pálcika embert ábrázolt, akik kézenfogva álltak. Egy magas férfit, egy kötényes nőt, egy fiút és egy kislányt. És fölöttük egy nagy köhint, hanyagpiros szív. Mi vagyunk, mondta Bella, hangja tisztán és csengőn, mint egy harang. Ez a családunk. Alejandro ránézett a rajzra. Nehezen nyelt, visszatartva az érzelmet, ami néha még mindig meglepte. Felnézett Sarára. Sara mosolygott, szemei ragyogtak. Felmutatta a spatulát, mint egy varázspálcát. Mondtam neked, suttogta. Csak egy kis édességre volt szüksége. Alejandro felállt, egyik karjával felkapta Bellát, a másikkal pedig magához húzta Sarát. Ránézett a rajzra, majd a nőre, aki mindannyiukat megmentette puszta türelemmel és egy üveg Hersheysszel. Igen, mondta Chicago királya megcsókolva lánya fejét. Az élet édes. És épp így a Conte birtokot kísértő csendet felváltotta a nevetés, a palacsinta és egy kislány hangja, aki visszatalált. Kiderül, hogy néha a legerősebb fegyver nem egy pisztoly vagy egy fenyegetés, hanem egy egyszerű, kedves cselekedet, egy kis türelem és egy csokoládésziruppal rajzolt szív. Sara nem csupán munkát talált. Talált egy tált célt. És Alejandro nem csupán egy dadust talált. Megtalálta a megváltását. Ha ez a történet megérintette a szívedet, vagy ha csak szereted a jó maffia románcot boldog befejezéssel, kérlek, lájkold ezt a videót. Ez nagyon sokat segít a csatorna növekedésében. Ne felejts el feliratkozni és megnyomni a csengő ikont, hogy soha ne maradj le egyetlen történetről sem. Mit gondolsz? Jól tette Alessandro, hogy megkímélte Dantét? Tudassd velem a kommentekben. Köszönöm, hogy megnézted, és találkozunk a következőben.